Sziasztok, én Hauber Zsolt vagyok, a Hangszerzene Computer 8. részével jelentkezem. A mai epizódban egy számomra nagyon izgalmas hangszercsoportról, a basszusokról lesz szó. Kezdjünk is hozzá. Sziasztok, akkor bele is kezdünk ebbe a izgalmas témába, a basszusokba. Hát aki engem és az én zenei repertoáromat ismeri, az tudhatja, hogy nálam az a basszusok azok nagyon fontos szerepet, majdhogy nem főszerepet kapnak. Főleg a szintetizátorokra koncentráltam, hiszen azokból lehet a legjobban basszusokat előhozni. 9 féle basszust vettem itt elő, amik elég markánsak és eléggé jól megmutatják, hogy az adott hangszerből milyen basszusszandot lehet előhozni. Az első, amit megmutatok, az az ARP 2600 nevű szinti, ami nagyon-nagyon régi szinti, a Depeche Mode első-második lemezén lehetett hallani ezeknek a szandjait, hát természetesen ma is lehet hallani, mert a Depeche Mode is visszanyúlt ezekhez a régi analóg szintetizátorokhoz, és hát rengeteg elektronikus zenével foglalkozó zenész használja ezt a hangszert. Én feljátszottam egy ilyen alapbasszus témát, ennek a ARP 2003-nak az arpeggio részét fogom használni. Egész pontosan. Ez egy alaphangszín, ez egy alapbasszus, ami alapvetően így szól. És az ARP 2600-nak látszik is a képernyőn, hogy annyira analóg, hogy még ilyen kábelekkel kellett ilyen patch-based-szerűen az effektezéseket összehozni, de alapvetően a rezonanciáját nagyon-nagyon könnyű állítani, és ezzel a hangszínt meghatározni. És minden basszusnál egyébként az alapvető editálási alap fokozat az az, hogy a filterrel játszunk. A filterrel, illetve magának a hangszínek az etekével, hogy milyen erősen szól, mennyire engedjük meg. Hogyha én azt szeretem, hogy a nagyon jó, erős, pregnáns határozat eleje van a basszusoknak, tehát nálam mindig az adag az nullára le van húzva. És akkor a frekvenciával lehet játszani. Így teljesen. Ez így nagyon-nagyon zizegős, és a rezonancia pedig ehhez mind hozzájárul. Ennek a kettőnek az elegyítésével, illetve a variálásával lehet magát a basszus soundot nagyon-nagyon jól variálni, természetesen még sok más lehetőség is van, de ez a két alap dolog. Szóval az ARP 2600 az egy nagyon jó kis basszus sound, így szól. A másik szinti, ami hát egy alap szinti, az a Yamaha DX7-es, ennek a virtuális verziója. Ez ugye amikor megjelent 1982-3 tájékán, akkor hát szinte minden elektronikus zenét játszó zenekar ezt használta valamilyen szinten. A basszusa az annyira jellegzetes, hogy ez egy digitális hangszer, előtte analóg szintetizátorok voltak, és ennek ilyen jó, kemény, éles, én nagyon szeretem. Nekem majdnem mindegyik dalban, ha nem is csak ő, de a basszus megerősítésére biztos, hogy használom, és ezt a basszusgitár-szerű Brussels basszusnak nevezett hangszint én mindig szoktam használni, hol erősebben, hol gyengébben. Van, aki kihallja. Nagyon szeretem, DX7 basszus, ez mindig nálam kötelező. Roland Jupiter 8-as, az szintén egy ilyen nagyon meghatározó hangszer. Még láttam, talán Depeche Mode klipben is szerepel Jupiter 8, én szerintem ők is nagyon sokat használták. Ebből egy ilyen arpeggio témát vettem ki, ami egy ilyen nagyon könnyen lehet editálni, nagyon látványosak a Roland hangszerek. Itt, hogy elkezdjük a cut-offot fölfelé húzni a rezonanciát, akkor jól hallatszadnak a hangszínek a változásai. Alapvetően ez így szól. A Roland hangszerek azok kicsit ilyen puhábbak, kicsit lágyabb az ő sound hangbankjuk.
de természetesen van, amikor erre van szükség, és akkor nagyon-nagyon jól lehet használni. A következő hangszer, amiből basszust eszünk, az a Mini Moog, és a Mini Moogot már többször láthattátok az újrajátszásaimban, és hát a legelső között a Depeche Mode Photographic, de több Bonanza dalban és saját dalban is szerepel. Ilyen oktáv basszusokra is nagyon jó lehet editálni, nagyon egyszerű a felülete. Szép eleje van, szép tiszta hangja van, nagyon könnyűk ezek a nagy potméterek, ezek olyan jó lehetőséget biztosítanak, hogy jól lehessen editálni. Nagyon szép hangja van, a Mini Moog basszusoknak nagyon-nagyon jó a mélye, ezért ezek is plusz hangszínként jól szoktak segíteni, hogyha más karakteres hangot, basszus hangot variálok ki, akkor a Mini Moog basszus az nagyon jól használható arra, hogy az egésznek az alját megadja, hogy még kicsit öblösebb, mélyebb legyen. Hasonló elven működő szinti a Moog modulár, ami egy kicsit komplexebb, de hát a Moog modulár az alapvetően a Vince Clarke-nak a produkcióiban hallható. Az ő szinte szerintem kedvenc hangszere, szinte minden hangszersávot ő ezekből szeretik kitekergetni, hát nem egyszerű dolog, jó macerás. Itt szerencsére VST-ben nagyon jó prezetek vannak, mint például hallhatjátok is, hogy ez egy elég jó hangszín. Itt is elég jók az editálási lehetőségek. Kicsit bonyolultabb, mint a többi analóg hangszernél, de alapvetően itt is a frekvenciával való variálás, a cut-off és a rezonancia az, ami meghatározza, hogy pontosan a hangszín milyen, de hát itt természetesen el lehet ezekkel órákat tölteni, hogy ebből egy nagyon egyedi karakteres hangszer jön ki. Basszusra nagyon-nagyon jó alkalmas, ennek is nagyon jó a spektruma, nagyon karakteres, de plusz hangszerként, plusz basszus soundként is nagyon jól lehet használni, én szeretem. Következő az Oberheim. Hát az Oberheim ez nagyon-nagyon-nagyon egyedi, tehát az Oberheim hangja az mindegyik közül kiszól, nagyon sok ilyen szintipop, ilyen keményebb szintipopot játszó zenekar használt, ez egy kicsit ilyen, már ilyen agresszívnek is tűnő hangjai vannak, hát a basszusra ugyanez jellemző, én nagyon szeretem, mert nagyon jó húz, egy jó kemény dob mellett ez nagyon jól tud szólni. Itt is a rezonancia és a cut-off az, ami nagyon könnyen meg tudja változtatni a hangszínt. Ez egy nagyon jó szoftveres szinti, mert itt nagyon jó beépített effektek is vannak hozzá, és ezáltal sokkal készebb a hangszín. Egy kis delay van rajta, meg kórus, hát hallatszik, hogy ezáltal sokkal izgalmasabb a hangszín. Ezt is nagyon szeretem. A Juno 106-ot már elég sokszor hallhattátok az újrajátszásaimban, például 1984-ben. Hát ez önmagáért beszél, tök egyedi hangja van, ez is nagyon-nagyon közkedvelt hangszer. Juno 106-nak ugye ez a különleges kórusa, ami nagyon-nagyon jól megvastagítja a hangot. Nagyon jó mélye van, szuper, nagyon szeretem, ez egy karakteres hangszer, úgyhogy ez mindig nagyon erősen megjelenik a dalban, mindig föl lehet ismerni a Juno 106-ot, ennek is a frekvenciájával.
lehet jó játszani. Már is teljesen más hangszín, szuper hangszín, nagyon jó mélye van, nagyon jó tere van, nagyon szeretem. A Rolandok közül az SH101-es az mai zenei világban is, főleg a dance house zenékben nagyon-nagyon közkedvelt. Jó, erős, nagyterű, karakteres, mély hangszín, szinte bármilyen zenei stílusban megállja a helyét, nagyon, nagyon könnyű editálni is. Az SH101 egy ősrégi hangszer szintén, de mégis ennek is valahogy ez szinte csak basszusra szokták használni a zenészek. Jó. Elég jó hangja van. A basszus hangjai kicsit hasonlóak egymáshoz, de nagyon jó. Pontszerű, erős atakja van, szuper jól lehet használni. És az utolsó előtti hangszer, amit megmutatok nektek, az a TB303-as. Ez ugye szintén egy jó régi hangszer, alapvetően ennek egy olyan hangszíne van, amit szoktak használni, főleg a 90-es évek rév zenei világában szerepelhető nagyon sokat. Meg is mutatom. Ez egy ilyen beépített kör, amit ő játszik, ez egy beépített pattern, és tulajdonképpen ezt lehet variálni, az ember hozzáadja a saját hangjait, a tempót meg tudja változtatni, és hát itt ugye tulajdonképpen a TB303-asban két szűrő van, a cut-off és a rezonancia, ami nagyon-nagyon megváltoztatja és nagyon karakteressé teszi. És hát itt is nagyon jó a delay, ami nagyon sokat segít ennek a hangszínnek. Hát ez is egy olyan fő szinti, olyan fő basszus, ami hát szinte elviszi az egész dalt, tehát hogy ez megjelenik, akkor itt nagyon más. Nem kap szerepet, maximum a dob, de viszont ott meg nagyon jól megállja a helyét. Szóval ezek a basszus hangszerek és basszus hangszínek, amiket én nagyon-nagyon szeretek. Természetesen vannak még a samplerek, az emulátor. Az emulátor ugye, amelyik mintát játszik le, tehát az ő basszusai azok főleg minta alapú dolgok. Azok annyira karakteresek, hogy azt szinte ugyanúgy, mint a DX7-esnek a basszus hangjait, azt szinte mindig használom. Tehát az emulátor az önmagáért beszél. Az emulátor basszus az mindig elviszi a dalt, az mindig szuper jól szól, mindig nagyon jók a mélyei, akármilyen samplinggel keverem is össze, az mindig nagyon jól megállja a helyét, nagyon szeretem, mostanában a dalaimban majdnem mindig hallható is, ez önmagáért beszél. Na hát ők voltak a kedvenc basszus hangszereim, és körülbelül a kedvenc basszus szandjaim. Hát röviden ennyit a basszusokról, a kedvenc hangszereimről, a mai részben ennyi fért bele. Találkozunk 2 hét múlva, addig is sziasztok!